Nyakunkon a karácsony. 22 000 találat az interneten a fenti kifejezésre. És hozzá még sok 100 000 világhálót nem használó ember véleménye, nyakunkon a karácsony. Egyáltalán nem méltó ez a vélekedés karácsony ünnepének szerzőjéhez. Atyánk a karácsony nem a nyakunkra szánta, hanem a szívünkbe. Az ünnepet akkor érezzük a nyakunkon, ha nyakasok vagyunk. Nyakasságunk tünetei pedig ezek. Azt gondoljuk, minden, megszelidítve sok minden, rajtunk múlik. Kevésnek érezzük, amit Isten készített, mivel a lecsupaszított karácsonyi történetet túl egyszerűnek, elcsépeltnek véljük, kényszert érzünk arra, hogy Isten kreativitását a sajátunkkal kiegészítsük, sőt, felülmúljuk. A betlehemi menü nem elég ízletes, az istálló díszei, ha voltak, nélkülöztek minden színharmóniát, ötletességet. Az ajándék természetesen Jézus a legnagyobb, de akkor mire rakjuk a masnit? Jézus nem meglepetés, errefelé mindenki tud róla, márpedig mi örömszerzés címen is szeretünk magunknak dicsőséget szerezni. Milyen bizsergető érzés, amikor azt a csomagot bontják, amit mi állítottunk össze, majd elmondhatjuk, mennyit talpaltunk utána, mire sikerült az utolsó darabot megkaparintanunk. A karácsony előtti pánik közeli érzésnek van keresztény változata is. Ha nem is kürtöltetünk magunk előtt, azért bizalmasainknak elmondhatjuk, rengeteg előmunkálattal jár egy tartalmas gyülekezeti karácsony. Mennyi látogatás, mennyi telefon, mennyi próba. Éjszakánként készülés és fejtörés, vajon mit felejtünk el? Így igaz? Mégis megkérdezem magamat is. Nem azért érezzük nyakunkon a karácsonyt, mert saját ötletességünket és saját áldozatvállalásunkat helyezzük a középpontba. Jó lenne mélyen bevésni. Isten embermentő áldozatvállalását lehetetlenség, de nem is dolgunk felülmúlni. Nem lehet, hogy a mindenséget egyensúlyban tartó Isten meg tudja oldani a mi ünnep előtti feladatsorunkat? Igyekeznünk kell a fontossági sorrendet ő rábízni. Kérjük bátran, juttassa eszünkbe, ami a mi dolgunk. Adjon társat abban, amihez kevesek vagyunk. Engesztelje meg a sértődöttet, nyissa meg a begubbózottat, és sokasítsa meg a keveset. Még mindig érzem a folytogatást. Nehezen hiszem el, hogy a karácsonynak nem kell a nyakam köré fonódnia. Bízni szeretnék Isten rendezésében. Minden tekintetben. De most mennem kell, mert kezdődik a próba.